Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet az Excel. Azzal a személlyel, aki valaha a szívetekben volt, vagy még lehet, hogy most is ott van, főleg, hogy itt nézitek ezt a videót, de már úgy nincs közöttetek kapcsolat, vagy legalábbis ilyen fizikai kontaktus. De akkor megnézzük, hogy akkor mit lehet tudni róla, hogy van ő, hogy van ez a régen szeretett személyetek. Ez a rég, ez lehetett akármikor, tegnap előtt is, 5 évvel ezelőtt is. A lényeg az, hogy ti úgy gondoljátok, hogy kíváncsiak vagytok rá, hogy mi van vele most. Mit tudhatunk róla? Nos, az jött itt közben, hogy az élet értelmén gondolkodik, hát mert az élet értelme a szerelem, a szeretet érzése, és tulajdonképpen körül járnak most a gondolatai. Azok a körül is, hogy milyen reményeket táplált ő valaha, illetve most. Tehát, hogy azok a remények, azok mennyire valóságosak, mennyire az élet, a valódi életről szólnak, vagy mennyire voltak azok inkább olyan ábrándok, és hogy ezekben a gondolatokban, amiket ő, vagy reményekben és gondolatokban, amiket ő korábban gondolt, azokban micsoda nagy változás megy végbe, akár most jelen időben is benne. De minden esetre úgy látom, hogy valóban tényleg a nagyon nagy kérdésekről gondolkodik ő most. Ezek foglalkoztatják a gondolatait. Ez lehetséges, hogy jelenleg van neki egy olyan szituációja, amiben ő érzelmileg megérintődött, és ez nagyon szép magyar kifejezés, mert azt jelenti, hogy nem szándékosan akart ő megérintve lenni, tehát, hogy ő nem úgy ment bele mondjuk ebbe a helyzetbe, hogy ő kifejezetten szerelmes akart lenni, hanem például lehetséges, hogy ő egyszer csak azt vette észre, hogy a korábbihoz képest ő most érez mélyen, mert azért a szerelem lapja az egy mély érzést tükröz, és hogy ez hogyan van. Tehát, hogy ilyen, azért mondom, hogy ilyen nagyon életértelmét meghatározó mély gondolatai vannak ennek a szeretett személynek, és még akkor is, hogyha ezt nem biztos, hogy hozzám hasonlóan fejezi ki, mégis ilyen jellegű gondolatokkal van elfoglalva. De akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt a változásról, tehát a halálra kérnék szépen. Miféle változás az, ami éppen folyamatban van az életében? Hát bizony, mint mondtam, lehetséges, hogy neki volt egy találkozása, ami nem biztos, hogy teljesen simán ment ott minden, lehettek ott különböző problémák, viták, nehézségek, de mindenképpen őt elgondolkodásra késztették, és
elképzelhető, hogy ennek a kapcsolatnak, vagy ebben a kapcsolatban beállt változások következtében vannak benne most ezek a nagyon mélyen szántó gondolatok, mert itt is azt mutatja nekem ebben az ilyen kirakásban az özvegy férfi leginkább a remetére jellemző, bölcselkedő magába fordulást jelenti, amit persze feltételez az, hogy egyedül van, az, hogy magányosnak éli meg az életét, azt is, hogy nem igazán van, akivel erről beszéljen, akivel ezt a fajta állapotát meg tudja beszélni, vagy akinek ki tudná önteni ilyen módon a szívét. Tehát ez mind-mind magába foglalja ezt a remeteséget, ahogyan én értelmezem, és ha ebből az állapotból nézem, akkor ő most egy ilyen helyzetben van, és akkor itt most azt mutatja ez a halállapja, hogy valószínűleg ez az esemény, tehát ez a találkozás, ami hát nem egy szokványos találkozás volt, az indította el benne ezeket a változásokat, hogy elkezdjen ezeknek az értelméről gondolkodni, vagy hogy levesse a rózsaszín szemüvegét, és a világot olyannak lássa, amilyen. Tehát lehet, hogy korábban úgy élte meg az ő életét, hogy ő elképzelte valamilyennek, például egy kapcsolatot, például egy család életét, és akkor most meg itt jött ez a másik találkozás, aki lehet bárki, pillanatnyilag nem azt látjuk, hogy ez egy szerelmi találkozás, lehetséges, hogy egy olyan személy nyitotta fel a szemét, akivel mondjuk nem ilyen párkapcsolati jelleggel találkozott, hanem egyszerűen csak egy beszélgetés kapcsán döbbent rá arra, hogy hoppá, a világ az nem egészen olyan, mint ahogy eddig képzeltem. No, és akkor megnézzük, hogy képzelte ő, tehát a reményeire kérnénk szépen, a reményre, hogy ő mit gondolt eddig. Milyen reményeket táplált ő magában korábban, aminek a változását hozták el most. Elképzelhető, hogyha érzelmekhez viszonyítom, vagy érzelmek vonatkozásában nézem ezeket a reményeket, hogy az ő érzelmi szintje, vagy tudata, az a testi örömök megélésében nyilvánult meg kizárólagosan, és mélyebb érzéseket nem akart megélni, mert, és én úgy látom, hogy mert azért a háttérben olyan sérülések, félelmek lehettek, ami egy korábbi kapcsolatból, vagy a gyermekkorból jöhetett, és ezért ő nem merte magát beleengedni valójában érzésekbe, hanem ilyen felszínesen megmaradt. És a hamisságra is kérnék szépen. Igen, tehát és ebből következőleg ő csak ezeket a felszínes örömöket akarta, vagy élte meg, és erről gondolta azt, hogy érzelmek. Ezzel azonosította azt, hogy mi az, hogy szeretet, mi az, hogy szeretem a másikat, és miután esetleg most megtapasztalt valami másfajta érzést, ezért kezd el gondolkodni, hogy most akkor ez mi, meg az mi most hogyan van. Tehát én itt most azt érzem, hogy ő egy ilyen jellegű szituációban van, de hogy most ehhez neked mi közöd van, azt megkérdezzük, hogy
hogy a gondolataiban te hogyan jelensz meg, megjelensz-e egyáltalán, mint ex. Tehát van-e valami összefüggés például a jelenlegi gondolatai és a néző között, aki valaha egy párt alkotott vele? Jó, tehát, hogy akkor arra kérdezem, hogy ez a valaha szeretett személy, ez az ex hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak, vagy milyen gondolatokat ébreszt a néző ebben az exben. Nagyon szépeket. Erre csak azt tudom mondani, hogy ezek nagyon szép gondolatok, mert úgy látszik, hogy vagy azt jelenti, hogy veled kapcsolatban újra felélettek benne a vágyak, és egy új utat vagy új kapcsolódást szeretne veled, vagy azt jelenti, hogy egy újfajta vágyat ébresztettél benne, amelyik nagyon értékes, amelyik nagyon hosszú távú, kitartóan, hűségen alapuló, kitartáson és hűségen alapuló kapcsolatot jelez. És középen ott van a szerencselapja, amiben ő nagy szerepet ad a sorsnak is, hogy segítsen már be ezzel a veled kapcsolatos vágyaiba, segítsen már be abba, hogy a sors, hogy legyen közöttetek valami, vagy ez az új szakasz, amiben ő reménykedik, vagy amire ő vágyik, az megvalósuljon, és vagy ha az új szakasznak van esélye, akkor viszont értékes legyen anyagilag is, tehát fizikai, anyagi valóban is, és lelkileg is, mert itt azért a pénz az most jelen esetben, mivel a hűség követi, ezért itt egy ilyen anyagi és lelki értéket is jelöl, és hogy ez a kettőtök kapcsolata az mondjuk hogyan lehet tartós, mit kell ahhoz tenni, hogy ez tartós legyen és sokáig tartson. No, ezért érdekes, úgyhogy a gyermekre kérnék szépen, hogy megtudjuk, hogy most ez, hát ha megtudjuk, hogy új szakaszt akar indítani veled, vagy mással, vagy újfajta megközelítést jelent, szóval a gyermek itt mit jelent. Egyes esetekben ugye jelenthetett, amit az előbb nem mondtam, jelenthet gyermeket is, aki mondjuk egy ilyen akadályként jelenhet meg, de annyira szép a többi lap, hogy nem igazán azt érzem belőle, hogy ez hátráltató, bár a múltban lehetett ez, mint akadály. Kiegészítve ezekkel a lapokkal, azt gondolom, hogy ez lehetett akadály a kapcsolatotokban, például a távolság is lehet akadály a kapcsolatban, de egy harmadik személy is lehet akadály, és ez a megújulás, amire ő most vágyik, a sokkal inkább egy ilyen lelki megújulás, vagy egy lélekben új szakasz, mint a korábbi. És akkor itt kapcsolnám, ami az előbb kijött ahhoz, hogy ő milyen gondolatokkal foglalkozik, jelenleg milyen gondolatokkal foglalkozik, annak ez lehet a következménye, hogy ő egy lelki megújulásra vágyik veled,
hogy a gondolataiban, vagy amikor te eszébe jutsz, akkor ez mindig ezzel párosul, ezzel az új, a lelki újdonsággal. És akkor a hűségre kérnék szépen, hogy mi ez az elköteleződés iránti vágy benne. Lehetséges, hogy a jelenlegi körülményei, vagy azok a körülmények, ahol eddig élt, az eléggé, hát egyszerű volna mondanom, hogy beteges volt, tehát ő most arra jött rá, hogy azok nem teljesen normális körülmények, vagy legalábbis ahogyan ő értelmezi. És akkor itt nagyon-nagyon fontos azt tisztázni, hogy mindenkinek más a normális. Minden családban, minden társadalmi rétegben más a normális körülmény, és lehetséges, hogy például amikor elmegyünk egy iskolába, elkezdünk tanulni egy valamilyen új dolgot, akkor megváltozik a szemléletünk, és megváltozik vele együtt a normalitásunk is. Tehát ami előtte teljesen helyénvalónak tűnt, az például egy ilyen iskola kezdéssel vagy váltással, ott egészen másképp éljük meg, és onnantól kezdve nem ez lesz a normális. És olyan, mintha ő neki a reményei itt abban mutatkoznának meg, illetve hogy a kitartás és hűség az azzal függne össze, hogy amit ő eddig normálisnak és megfelelőnek gondolt, abban azt látja, hogy az nem teljesen egészséges már az új szemléletében, vagy az új szemszögéből, és a jövőbeni reményei, az pedig azt garantálnák, vagy arra adnak reményt, vagy okot, hogy ő higgyen abban, hogy lehet ezt másképp, és lehet azt hosszú távon csinálni. Tehát, hogy itt leginkább arra gondolok, hogy ő, amit eddig a hitrendszere, az eddigi hitrendszere alapján hosszú távú meg elköteleződésnek gondolt, abban történik nála a változás éppen, és valahogyan ez mégis hozzád kapcsolódik, vagy pedig ahhoz kapcsolódik, hogy veled milyen új tervei vannak veled, és hogy azt hogyan szeretné megélni, és ennek mondjuk feltétele az, hogy ő változtasson a szemlélet módján, változtasson azon, hogy ő hogyan lát dolgokat, vagy lát a kettőtök kapcsolatát például. Jó, akkor megnézzük azt, hogy van-e benne érzés, vagy milyen érzések vannak benne veled kapcsolatban. Ezt nézzük meg, hogy milyen érzések vannak ebben az ex-ben, a nézővel kapcsolatban. Mit érez a néző iránt ez az ex? Mit érez? Nagyon sok kimondatlan dolga lehet, mert én alapvetően nem vagyok megfázva már évek óta, nem is nagyon volt, csak mindig ilyenkor tapasztalom, amikor olyan kivetést, vagy olyan elemzést csinálok, ahol kimondatlan dolgok vannak, és itt az előbb is azért volt, hogy nem tudtam beszélni, és megint azt érzem itt, hogy ő nem beszél se az érzéseiről, lehet, hogy a múltban sem beszélt, pedig itt az érzéseknél azt látjuk, hogy olyan, mintha elvesztette volna a reményét is azzal kapcsolatban, hogy veled a múltat
el lehet törölni, és valami új dolgot lehessen kezdeni, pedig te vagy számára a tökéletes nő. És lehetséges, hogy ezt ő most pillanatnyilag úgy érzi, hogy ezt a valóságba lehozni, megvalósítani, ez teljesen esélytelen. Bár középen a reménylapja van, és ez nagyon is okot ad arra, hogy örüljünk, hogy bizakodjunk, vagy hát, hogy ő örüljön és bizakodjon, meg te is, ha ezt szeretnéd, mert bár nem azt mondja, hogy holnap után lesz ebből valami szuper jó dolog, mert a remény az sosem azt jelenti, hogy rövid távon következik be jelentős változás, de minden esetre ott van a remény arra, hogy történik valami. És mivel előtte a valódi cselekvés számomra, a valódi cselekvés lapja az utazás van, ezért mondom azt, hogy történik valami, mert egyébként a remény maga nem jelent konkrét cselekvést. Tehát a remény lapja az azt jelenti, hogy majd egyszer valami történhet, vagy reménykedünk abban, hogy majd egyszer valami történni fog, de nincsen garancia rá. Viszont mivel itt van előtte az utazás lapja, az azt mutatja, hogy azért itt nagy esélye van, tehát a nézők közül nagyon soknál van esély arra, hogy ebből a reményből valóság válik. És akkor a veszteségre kérnék szépen, mert ugye a veszteség kezd átalakulni, úgy látom, valamiféle reményé, vagy legalábbis a teljes elutasítás kezd átalakulni valamiféle reményé, és akkor a veszteségre kérnék szépen valami plusz információt. Lehetséges, hogy a ki nem mondott dolgok, amikről az előbb is beszéltem, azok összefüggésben vannak ezzel, hogy voltak itt, vagy vannak neki még mindig olyan függőségei, olyan hazugságai, őszintétlen dolgai, amiktől ő nagyon rosszul érzi magát, és amikre ráébredt, hogy ezektől meg kellene valamennyire szabadulnia ahhoz, hogy az ő reményei valóra váljanak, és megélhesse azokat. Viszont erről nem beszél, és itt azt érzékelem, hogy ha erről tudna beszélni, az felszabadítólag hatna rá is, meg rád is, és ez előmozdítaná talán a fizikai valóság megélését. És akkor megkérdezzük, hogy mit jelent még itt ez a tolvaj, hogy mi az, amit hátra kellene hagyni, vagy mi az, amit titokként él meg veled kapcsolatban. Hát amit hátra kellene hagyni, az a félelem, az a bennem állandósult félelem, hogy nem lehet, vagy nem tudtok ketten olyan közös jövőt létrehozni, ami lelkileg is, és a hétköznapok szintjén is egy nagyon kellemes élet lenne. És ő ettől nagyon fél. Ezen sokat morfondírozik, tehát az érzéseiben is ez nagyon erősen megjelenik. Azt gondolom, hogy itt az ő elméjének a korlátja, meg az érzéseinek a korlátja mutatkozik meg, és ide jön ide kívántkozik az szerintem, hogy ha viszont ennek így kell lenni, akkor az égiek úgyis segítenek abban, hogy ez így történjen, mármint, hogy ti újra együtt legyetek, mert hogyha neki
te vagy a szívének a királynője, és te vagy az, aki a reményei középpontjában áll, akkor az égieknek nincsen akadály, hogy ezt megvalósítsák, ha ennek úgy kell lenni. Úgyhogy én biztatok mindenkit, hogy akinek ilyen vágyai vannak, azok csak ebben szerint imádkozzanak, vagy kérjék azt, hogy ha úgy kell lenni, akkor legyen úgy, és emellett lehet tovább élni az életet, nem állandóan erre fókuszálni, mert ezzel viszont gátoljuk az égieket, hogyha például azzal, hogy különböző módokat találunk ki már mint agyban, hogy hogyan fog megérkezni, vagy hogyan fog történni, mint ahogy itt is láttuk az előbb, hogy ő nem tudja elképzelni, hogy hogyan tudtok ti együtt lenni. Ezzel korlátozzuk az égi segítőket, hogyha mi akarjuk megszabni azt, hogy hogyan legyen, mert mi nem látjuk azt, hogy ők hogyan intéznek el dolgokat. A lényeg az, hogy tudjuk, hogy ha úgy kell lenni, akkor az úgy lesz, és akkor megyünk, és éljük, és csináljuk éljük az életünket, és csináljuk a dolgunkat. Aztán tudjuk, hogy egyszer csak bekövetkezik. Na de azt megnézzük, hogy mi következik a következő 1-2 hétben. Lehet-e tőle bármire számítani, vagy a néző számíthat-e ettől a személytől a következő 1-2 hétben bármire is, mi történhet, vagy mit szándékozik tenni ez a valaha szeretett személy a néző felé. A nézővel kapcsolatban. Hát biztos, hogy továbbra is megmarad neki ez az elmélkedő állapota, amiben jelenleg is van. Elmélkedhet a függőségeiről, a hazugságairól. De az is lehetséges, hogy azon is elmélkedik, méghozzá nagyon erősen, hogy hogyan lehetne egy találkozást megvalósítani, illetve a kettőtök találkozása mondjuk az mennyire érintene téged jól vagy rosszul, tehát hogy mennyire lennél tőle szomorú, vagy örülnél neki, és hogy egyébként ebből hogyan lehet egy kapcsolatot létrehozni, vagy ha van neki egy kapcsolata, akkor jelenleg, akkor azt hogyan érinteni a kettőtök találkozása, hogy az akkor lehet, hogy arra nézve lenne szomorú, hogyha ti találkoznátok. Na de akkor a szomorúságra kérnék szépen, hogy most itt melyik az igaz, mi jöhet belőle, mi kerekedhet ki. Lehetséges, hogy egy újfajta, új szakasz megindításán gondolkodik, amit az előbb is láttunk a gondolataiban, a veled kapcsolatos gondolataiban ez már megjelent, de az is lehet, hogy ez pillanatnyilag még nem úgy tűnik, hogy meg is tudja valósítani. De akkor a házasságra kérnék szépen, hogy ez itt mit jelent. Lehetséges, hogy tehát itt most arról az esetről beszélek, ahol van neki jelenleg kapcsolata, és az a kapcsolat az eléggé megakadályozza őt abban, hogy veled találkozzon, viszont úgy tűnik, hogy ezek az akadályok azok okafogyottá válnak, vagy eltűnnek, tehát hogy lehetséges, hogy az ő fejében változik meg ezekkel az akadályokkal és nehézségekkel kapcsolatos nézőpont, és azért tűnik el, tehát nem azért, mert maga a házasság tűnik el, hanem hogy ő fog másképp gondolkodni ezekről az akadályokról,
Tehát, mint mondtam ott valahol az előbb, ott nagyon fontos, hogy hogyan éljük meg, milyen nézőpontból látunk dolgokat, és ez most megint arra utal vissza, hogy lehet, hogy az ő nézőpont változásának eredményeképpen ezek az akadályok már nem is lesznek olyan nagy akadályok. És akkor a hamisságra is kérnék szépen. A hamisságra. Hát itt akkor ez a vonal megy tovább, hogy ahol van neki valami jelenlegi kapcsolata, nem csak kapcsolat, tehát ahol a környezet van, hogy ott esetleg ő hogyan, mennyire őszintén mondja el a dolgokat, és hogy mennyire ragaszkodjon ahhoz a környezethez, amiben ő él, és hát úgy látom, hogy azért a következő 1-2 hétben ez az ex ezeknek az élethelyzetének a gyakorlati átalakításán, illetve gondolati szinten gyakorlati átalakításában lesz elfoglalva, úgy, hogy közben a veled való találkozás áll a gondolatai fókuszában, vagy a középpontjában, tehát mindenképpen annak a tükrében nézi a saját életét, hogy ő neki milyen változásokra lenne szüksége ahhoz, hogy ezt ő meg tudja valósítani. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez egy nagyon pozitív nézőpont az ő részéről, hogyha ez így van, vagy így fog történni, és ha ez téged örömmel tölt el, akkor örülök én is. Ha szeretnéd, hogy a tiédet megnézzük, hogy nálad ez érvényes-e, vagy esetleg valami mást szeretnél tudni erről az exről, vagy bárki másról, akkor kérlek a leírásban található elérhetőségen jelezd azt, és meg tudjuk beszélni, hogy hogyan és miként tudunk egymásnak segíteni. Köszönöm szépen, hogy itt voltál és megnézted. Köszönöm, ha megírod a kommentben a véleményedet, azt is, hogy mi jó, mi nem jó, mi tetszik, mi nem tetszik, mindegyiket szívesen fogadom, ahogy a lájkot és a feliratkozást is, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!